mi az, amit te valóban szeretnél. De lehet, hogy ez egy ház, hisz kaptam ilyen kérdést is, hogy egy teres, nagyon klassz ingatlan, családi házat. Fogd meg annak az energiáját, annak a pénzösszegnek, jó? Vagy fogd meg annak a kapcsolatnak az energiáját, amire tényleg vágy. Meg annak a kapcsolatnak az energiáját, amire tényleg vágy. És kérlek, kezdj el rajta energiát húzni. Tehát egyszerűen csak megfogod, érzékeled, engedd le hozzá falaidat. Tehát balgaság azt gondolni, hogy tudsz úgy energiát húzni és varázsolni, hogy között fönt vannak a falaid. Jó, tehát engedd le az energiádat, vagy a falaidat, és úgy kapcsolódj össze annak a valaminek az energiájával, amit szeretnél. Akkor, amikor például egy kurzusról van szó, én nem véletlenül szoktam előleget kérni. Nem azért, mert én nekem olyan nagyon nagy szükségem van arra a 30%-ra. Ez valahol nektek előnyös, és nektek nagyon jót tesz a teremtéseitekbe, mert amikor már legalább az előleggel becsekkoltál egy drágább kurzusra, az elindítja, ez egy nagyon generatív dolog, az elindítja a kapcsolódást a kurzussal, ezzel az eseménnyel, és az elkezd még több pénzt generálni és teremteni ahhoz, hogy tényleg ott tudjál lenni. Tehát ez nem csak egy elköteleződés, jó, hanem egy nagyon klassz kis eszköz és technika tud lenni arra, hogy manifestálj még több pénzt. Jó, tehát csak fogd meg, kérlek, annak a valaminek az energiáját, engedd le a falaidat, kapcsolódj össze vele, jó, és csak húzzál rajta keresztül energiát, jó? Energia húz. És mindegy, hogy mi ez, meg hogy néz ki, ne gondolkozz, egyszerűen csak áramoltas energiát. És mi az a végtelen befogadás, ami lehetek én és a testem? Hogy ez tényleg ide jöjjön a világomba. Hogy ez tényleg megjelenjen a világomba. Hogy erre én tényleg éber tudjak lenni. Miközben csinálod ezt az energia áramoltatást és húzást, én mindig kérek mindenkit, hogy légy, kérlek, kicseszettül őszinte magadhoz. Tehát hol van az, hogy nem tudod egyszerűen befogadni, hol van az, hogy a te, ami vagy energiatérűr, az baromira köszönő viszonyban nincs azzal, amire vágysz. Hogy az, amit te kérsz, az neked olyan szinten kint van a lehetetlen univerzumába, hogy neked feladatod azt beleolvasztani a lehetőségek univerzumába. Tehát akkor, amikor tápláló, meg békés, meg harmonikus kapcsolatokat kérsz, ott ez neked tényleg lehetséges? Vagy már annyiszor volt drámád és traumád, annyi cirkuszt, dolgot megéltél, akár a családtagjaiddal, akár a pasikkal, akár sógornővel, pont most Gabiét idézném akkor Gabinak az írását, hogy ezt már annyira befixelted és beszilárdítottad, hogy miből működik ez a kapcsolat, hogy mi vagy te ebben a kapcsolatban, és hogy ők milyenek, itt már annyi a te vélelmezett valóságod, ugye a nézőpontjaid összessége, annyi mindenben már reakcióba mentél, tehát megvan a reaktív valóságod, és annyi minden már ott van náluk is reakcióba, hogy addig, amíg ezt nem vagy hajlandó, minden, ami eddig volt velük, például családtagokkal, amíg te ezt nem vagy hajlandó szétrobbantani, tehát elpusztítani semmisé és meg nem teremtetté tenni, addig nem fogod tudni létrehozni a változást. Nagyon sokszor a kapcsolatoknál, most azért ugrok át egy picit a kapcsolati kérdésekre, mert nagyon sok megkeresést kaptam. Nagyon sokszor a kapcsolatoknál például azért nem engedjük el a nézőpontjainkat, és nem is engedjük meg, hogy kikönnyüljön egy kapcsolat, vagy legyen egyfajta könnyedség, vagy teresség családtagokkal, bárkivel is a kapcsolatban, mert hogyha én ezt megengedném, hogy az létrejöjjön, ahhoz nekem baromira föl kéne adni a nézőpontjaimat őróla. Tehát azt, hogy milyen a sógornőm, vagy milyen a testvérem, vagy milyen az anyósom, vagy éppen milyen a gyerekem, hajlandó vagyok-e minden nézőpontot föladni, és elpusztítani semmisé, és meg nem teremtetté tenni. Hajlandó vagyok-e meglepődni azon, hogy ők is képesek változni, azáltal, hogy én megváltoztattam a kettőnk kapcsolatának az energiáját.
Abban a pillanatban elkezded elengedni a nézőpontjaidat, ami ugye sokszor ítélet ebben az esetben, minden nézőpontnak van egy energiája. Amikor ezt elkezded itt lecserélni, abban a pillanatban megváltozik a helyzetnek is az energiája, hisz ennek a nézőpontnak az energiája tette olyanná, amilyen volt. Ami nyilván, ha nem kényelmes, nem cuki, akkor meg kell változtatni a nézőpontot körülötte. Tehát minden konfliktus, ami eddig volt, minden emléklenyomat, ami a kapcsolataitokon volt, minden energetikai és magnetikus lenyomat, hajlandóak vagytok-e elpusztítani, semmisé és meg nem teremtetté tenni. És minden és bármi, ami nem engedik, az helyes, helytelen, jók és rosszak, pot-pop, mind a 9 rövidek, fiúk, povadok és túlontúl. Hajlandóak vagytok-e meglepődni? Hajlandó vagy-e mindenhol, ahol a sztorit fontosabbá, értékesebbé tetted, ami az illetők körül van, főleg családtagok körül, ugye? Tehát volt olyan, én is észrevettem, hogy annyira haragudtam sok-sok évvel ezelőtt, annyira haragudtam egy kolléganőre, és annyira volt egy beakadt sztorim, amit folyamatosan így mantráztam, mert ezt a sztorit és azt a drámát, amit megéltem vele, azt használtam arra, hogy ezzel erősítettem, és ezzel a sztorival etettem a nézőpontjaimat és az ítéleteimet az illetőről. És amikor ránéztem egyszer arra, hogy mi az értékes nekem ebbe a sztoriba, akkor rájöttem, hogy ha ezt elengedném, akkor el kéne, hogy engedjem a nézőpontjaimat is róla. És a sztorin keresztül találtam okot, igazolást arra, hogy nagyon csúnyának és gonosznak lássak valakit. És abban a pillanatban, amikor el tudtam engedni a sztorit, abban a pillanatban elkezdtek megváltozni a nézőpontjaim. Tehát nézzük, mennyi sztorit, drámát és igazolást használsz arra, hogy etesd azokat a nézőpontjaidat, amik vannak neked, például a kapcsolataidról, a pasikról, a családtagjaidról, az anyósról, sógorról, testvérről. Hajlandó vagy-e mindezt elpusztítani, semmisé és meg nem teremtetté tenni? Helyes, helytelen, jók és rosszak, pot-pop, mind a 9 rövidek, fiúk, povadok és túlontúl. Tehát mennyi nézőpontot nem vagytok hajlandóak elengedni, vagy sztori drámát, csak azért, hogy igazatok legyen, vagy csak azért ragaszkodjatok ahhoz, hogy ő ilyen és így viselkedett, és így reagált, és ilyen a családi életünk, hogy hajlandó vagy ezt az egészet kukázni, és azt mondani, megnézem, hogy mi az, ami most változik, és megengedem, hogy változzon a helyzet, megengedem, hogy felszabaduljon ez az egész, meglepődök, hajlandó vagyok meglepődni, és kérem a könnyedséget ezekre a kapcsolataimra. Amúgy meg megengedem neki, a sógornak, az anyósnak, a családtagoknak, amúgy meg megengedem, hogy abból működnek, amiből akarnak, úgy gondolhatnak, vagy nézhetnek rám, ahogy ők akarnak, de nem teszem jelentőségtelivé, nem adok nekik energiát, nem veszem be, nem kezdek el védekezni ellene, egyszerűen csak ott vagyok leengedett falakkal, és mi az a megengedő tér, ami itt és most lehetek.